Engem azért piszkál az a dolog egy kicsit, hogy bizonyos musicalekből meghallgatom, megnézem az eredetit, majd utána meghallgatom a magyar verziót, és teljesen más a sodrása neki. Teljesen máshova van énekelve flowban, meg általánosságban érzek egy olyat, mintha Magyarországon lenne egy ilyen beidegződés arra, hogy mindent mögé éneklünk, és indokolatlanul tovább tartjuk ki a hangot. Olyan, mintha összebeszéltünk volna, mert erre... Igen. Nem tudom cáfolni egyetlen Engem szavadat rettenetesen sem. zavar ez egyébként. Engem is. Mérhetetlenül. Az a helyzet, hogy hát én válvetve dolgozom ezen, hogy ez ne nagyon lehessen. Ugye nagyon nehéz, mert ezek a beidégződések léteznek. De az ember, hogyha az említett tekintélye már megvan a szakmában, akkor elfogadják tőle, hogy ezt kéri, és mindig kéri. És nekem is türelmesnek kellene magammal, mert ezredszer is kell néha kérnem, de ez nagyon-nagyon fontos.